Jó napot! Tudta, hogy a Google elvesztette a pert az Európai Unió bíróságán? Ettől kezdve lehetővé kell tennie az árösszehasonlító oldalaknak, hogy csatlakozzanak a rendszeréhez, és megtartsák a saját árrésüket. Az önhirdetése akár 20%-kal is hatékonyabb lehet, ha bizonyos feltételek teljesülnek. Mi ezeket a feltételeket teljesítettük, és havi 19 euróért biztosítjuk több mint 1000 ügyfelünk számára. Ön továbbra is a Google-on hirdethet, de most már 20%-kal hatékonyabban. Szerezze meg ezt az előnyös szolgáltatást rajtunk keresztül, és spóroljon a költségein. Ha többet szeretne megtudni szolgáltatásunkról, kattintson az alábbi linkre. László vagyok, és az olasz piacot képviselem. További információkat szolgáltatásainkról a verteco.shop oldalon talál.